Szeretettel köszöntök mindenkit, Molnár F. Árpád vagyok, a Hírháttér főszerkesztője. Amiről beszélni fogunk, az egy tanács arra nézve, hogyan kell a Magyar Szocialista Pártnak a lehető legjobban teljesíteni a mostani választásokon, illetve az azt követő választásokon. Ennek van egy egyszerű módja, a korábbi kormányok is alkalmazták, azonban most minden eddiginél nagyobb hatásfokkal lehet bevetni a lakossággal szemben, a lakosság ellenségeként. Ahogy az eddigi kormányok is tették, választások előtt jelentős összegeket vettek fel külföldről, zsidó bankokról, zsidó multinacionális meghatározó személyektől, amelyeket szétosztogattak a lakosság számára, mivel ahogyan az állatok is, ahogyan például a kutyák, amelyek, hogyha egy kolbászt lógatnak, akkor azok végig fognak vágtatni a versenypályán, így a magyar ember is pénzből ért. Így ha a tarkójába bevernek egy szöget, és mint egy akasztófát elé lógatnak egy ezrest, és azt mondják, az ott a Magyar Szocialista Párt, vagy az a Fidesz, azt kapod te, ha rászavazol, akkor elkezdenek vágtatni, mint az őrültek a versenypályán, megpróbálván utolérni azt a pénzt, nem gondolván arra, hogy annak aztán 10 vagy 100-szorosát kell visszafizetniük. Ugyanennek a mintájára, mint hogy a Magyar Köztársaság lakossága soha nem látott mértékben, legalábbis az elmúlt 20 vagy 50 év legmélyebb erkölcsi színvonalára süllyedt Gyurcsány Ferenc kormányzása alatt. Így semmi más dolga nincs a Magyar Szocialista Pártnak, hogy jelentős népszerűségvesztését jelentősen törlessze, mint az, hogy választások előtt minden eddiginél hatalmasabb tőkeinjekciót von be, ilyen szép sárga, tőkeinjekciót alkalmaz a Magyar Köztársaság lakosságának megvásárlására. Ehhez a Mossad segítségét kell kérnie a Magyar Szocialista Pártnak, amelyet nyugodtan kérhet is, hiszen eddig is Mossad ügynök volt a Magyar Szocialista Párt és az SZDSZ is, ugye csak különböző lobbik mentén, ebben most nem megyünk bele. Fölveszik azt a hatalmas összeget, minden az elmúlt 20 év leghatalmasabb összegét kell ehhez fölvenni, ebben segít a Mossad, természetesen ők is hozzák a döntést, és ugye a világ bankrendszere a zsidók kezében van, tehát cionisták, zsidó nacionalisták, izraeli nacionalisták kezében van. Minden eddiginél hatalmasabb összeget fölvenni, ezzel az SZDSZ céljait is sikerül teljesíteni, a Magyar Szocialista Pártit is, ugyanis sikerül sokkal-sokkal jobban eladósítani a Magyarországot, és ezáltal előidézni azokat a politikai és világpolitikai folyamatokat, amelyek a Mossad, a világot uraló Mossad céljainak, az ő elgondolásaik és stratégiai képességei szerint megfelelnek. Azzal, hogy minden eddiginél hatalmasabb összeget vesznek fel kölcsönként, és azt szétosztják a lakosság számára, tehát a kutyák számára, lógatva azt a kolbászt, vagy azt az ezrest, hogy arra vágtass, szerencsétlen, amerre én azt úgy húzom, mint a kutyák, a kutyaversenyeknél láthatjuk. Ezzel megvásárolják a lakosságnak egy igen meghatározó részét, akik rájuk fognak szavazni, és ugyanakkor, hogy mindezek ellenére sem nyerhetik meg a választásokat, a Fidesz a hatalomra kerülésével az elkövetkező 4 évben ezeknek a népszerű intézkedéseknek a kamatos kamatainak a kamatait fizethetik, és hogy elkerüljék az ország teljes gazdasági csődjét és totális összeomlását, kénytelenek népszerűtlen intézkedésekkel ellensúlyozni a Mossados Magyar Szocialista Párt és a Mossados Szabaddemokraták Szövetségének a hazaáruló intézkedéseit. Eltelik a következő ciklus, és amikor a Fidesz választások elé kerül, akkor egy jelentős pozícióvesztéssel kerül a választások elé, és újra esélyt kap a Magyar Szocialista Párt, hogy mind a két párt egyébként ugye nyilvánvalóan Mossados, Orbán Viktor is Izraeltől kapja a tekintélyét, csak másféle politikai lobbik keverednek, és van ott is jelentős átfedés, természetesen két oldal politikai lobbija között.
Mire a Fidesz, akár Orbán, Pokorni, teljesen mindegy milyen miniszterelnökök vezetésével újra a választások elé kerül, immáron kormányzó pártként, akkor jelentős pozícióvesztéssel kell számolni, és akár még a Magyar Szocialista Párt is hatalomra kerülhet, tekintettel arra, hogy az országot a totális gazdasági összeomlásból másképpen nem lehetett elgondolásaik szerint kivezetni, csak úgy, hogyha az erkölcsök helyett ugye hát a gazdasági intézkedésekre helyezik a hangsúlyt, és különböző népszerűtlen intézkedéseket foganatosítanak az államadósság növekedésének az enyhítésére. Hát ez a törvény. Most akkor halljuk a válaszokat. Molnár F. Árpád kényszerítőjét láthatták és hallhatták a Hírháttér televízióból 2008 májusában. Köszönöm a figyelmet!